korlátozó hitrendszereinken túl az örömteli, harmonikus élet felé. A legnagyobb akadályok, amelyekkel szembesülünk, a saját elménkben vannak. Ahhoz, hogy pozitív változások szülessenek, fel kell ismernünk és meg kell szabadulnunk a korlátozó hitrendszerektől. Amíg ezt nem tesszük meg, a tudatunkban és a tudatalattinkban lévő gondolatok irányítanak bennünket. Amikor elkezdünk figyelni a gondolatainkra, egyre tudatosabbá válunk arra, mi mozgat bennünket, miből teremtjük az életünket. Amikor pedig már meg tudjuk figyelni a gondolataink, szabad utat kapunk, hogy azt teremtsük meg az életünkben, amire vágyunk. Használd fel ezt a tudást, válj egyre tudatosabbá a gondolataidra, és alakítsd örömtelivé az életedet.